Szép jó estét kívánok minden kedves nézőnknek! A nyári nagy melegnek, az eső nélküli éjszakáknak kiváltképpen a nyári fesztiválok szabadtéri színházak látogatói örülnek. A Gyulai Várszínház idén már 59. évadát kezdte meg, nem is akárhogyan. Az első előadáson a Beregszászi Magyar Színház társulata lépett közönség elé. Az első bemutató előadás a gyulai és győri kötődésű Apor Vilmos életéből, hősies kiállásából villantott fel részleteket, és a közelgő programokról Elek Tibort kérdezzük, a Gyulai Várszínház igazgatóját. Több száz éves kimért, határozott mozdulatok. Japán egyik sokoldalú harcművészeti iskolájában nyerhettek betekintést az érdeklődők, ugyanis a nemzeti kincsé nyilvánított technikát itthon, Magyarországon is oktatják. Azonban elsajátításához, a kitartó gyakorlásnál több kell. Nem elegendő csak a kardot forgatni, hanem bele kell mélyelni a maga a japán kultúrában is nagyon fontos, köztük a zen, a teljeszertartás, origami, tehát mindent meg kell ismerni, nem csak a magát, a harcművészeti részét kell neki kiemelni, és az ember akkor komplexen, akkor érti meg majd a végén, hogy mit is tanulok, mit is gyakorlok. Tehát, ha csak egy szegmensével szeretnénk foglalkozni a kultúrának, teljes megértéséhez szükség van a nagy egészre. Így érthetjük meg a mögötte rejlő gondolatiságot, amit később a magunkénak érezhetünk. Még a júniusi közgyűlésen határozott a képviselőtestület egy ifjúsági közösségi tér kialakításáról, melynek helyszínéül a Körösök Völgye látogatóközpontot jelölték ki. A közösségi teret a Táliber Közösségfejlesztő Alapítvány üzemelteti majd. A tervek szerint a diákság, valamint a különböző civil szervezetek bevonásával alakítanának ki egy olyan központi helyet, amely egyfajta diáktanyaként üzemelhet. Alkalmas lehet megbeszélésekre, kisebb találkozásokra, eszmecserére, kikapcsolódásra és diákrendezvények lebonyolítására. A jövőbeni, hosszú távú működés érdekében fontos a korábbi tapasztalatok áttekintése, de az új lehetőségekben való gondolkodás is. Az, hogy az önkormányzata a létrehozója ennek a közösségi térnek, az egy nagyon nagy biztosíték és előny ennél a térnél. Az, hogy civil szervezeteket fogunk ide integrálni, vagy hát szeretnénk azokat a szervezeteket, közösséget, fiatalokkal foglalkozó szakembereket ide behívni, hogy programjaikat itt valósítsák meg. Ez is egy onnani tapasztalat. Szeretnénk, hát ugye a tér az teljesen más adottságokkal rendelkezik, mint az Andrássy úti társaskör, de szeretnénk a fiataloknak ugyanazokat a hát laza, de mégis azért felügyelt időpontokat biztosítani, amikor ők maguk megvalósíthatják a saját elképzeléseiket. A diákság korábbi találkozási helyének megszűnésével még nagyobb igény mutatkozott egy új közösségi tér létrehozására. Programokból ugyanis eddig sem volt hiány, már csak egy hely szükségeltetett ahhoz, ahol azokat megtarthatják. Ez az álom most megvalósulni látszik. Különböző közösségeknek a gyűlései és a munka nagy részeire át tudnak költözni. Erre megvannak itt a megfelelő terek, illetve rendezvényeket tudunk majd itt szervezni, akár egy bált, akár egy koncertet, akár egy fórumot, ez a tér majd be tud fogadni magába. Az új ifjúsági tér berendezése, otthonossá tétele már augusztusban megkezdődik, hogy a Csabai Garabonciás napok indulásával egy időben meg tudja nyitni kapuit a diákok előtt. Füllentett a hüllő, az a vén bolondos, csak úgy rektor úr ő, ahogyan én orvos. Leszel majd az utókor, doktor Buborról, doktor Buborról. A Kérem a következőt sokak által dr. Bubóként ismert rajzfilm sorozat főcímdalától volt hangos a Csaba Gyöngye Kulturális Központ Stég színpada. Ugyanis a dal szerzője és egyben magyar költő Romhányi József volt a Békés Csabai Irodalmi Estek júliusi eseményének középpontjában. A Rímhányó Romhányi néven emlegetett költő, illetve alkotásai sokak számára ismerősen csenghetnek.
Egy költő zseni volt, és nagyon, nagyon érdekes verseket írt, meg nagyon nagyszerű fordításai voltak, ugye, hogyha csak a Flintstone családot említjük, amit ugye elküldtek Amerikába, ugye Freddy Béniként lett ugye a rajzfilmsorozat bemutatva Magyarországon, hát elájultak az amerikaiak, és átvették azt a szöveget is, amit Romány írt, de tényleg ő egy igazi zseni volt. Utazunk egy zsúfolt, villamosnak csúfolt szekéren. De kérem! Ön lábamon ácsorog skalapjáról, rácsorog az eső a vállamra, s a sellamra. Vegyen egy új sálat. Állat, mondja a másik úr. Durr, pofon volt a válasz. Na, ettől szétmállasz, de nem mállott, talpra állott. Romhányi sorai mosolyt csaltak gyerekek és felnőttek arcára egyaránt. Az utolsó szabadtéri irodalmi estekre augusztusban kerül sor, ugyanis szeptembertől visszaköltözik a Városháza dísztermébe. A Kárpát-aljai megyei Magyar Drámai Színház éppen Magyarországon játszotta az ukrajnai háború kitörésének időpontjában. Több hazai színház is segítségükre sietett, előadásaikat sorra hívták meg, adják azt elő náluk is, így adva játék lehetőséget a társulat számára, hiszen most odahaza nemigen tudnak színpadra lépni. Azóta a Nemzeti Színházzal közösen színre vitték Petőfi Vígeposzát, a helység Kalapácsát, melyet Gyulán is nagy sikerrel mutattak be. És az miért legyen? Méltó etüdőhöz! Lőd az égi hatalmat irántami hajlandóságából vagy mint ahogyan őt a dús képzeletű nép költőileg elnevezi, a helység Kalapácsa! A helység Kalapácsa! A helység Kalapácsa! A helység Kalapácsa! Eposz! Hős költemény négy énekben! Ti! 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 Kik meg nem szeppentek a harci morajtól, halljátok szavakat! De ti! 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 Ó, ti! Kiknek szíve keményebb dolgoknál a test alsó részében hanyatlik. Ó, ti! Kerüljétek szavakat! A Gyulai Vászínház 59. évadát hát elég erősen nyitotta, az első előadás Kárpátaljáról érkezett. Félve kérdezem, Kárpátaljáról érkezett? A készítői mindenképp Kárpátaljáról érkeztek, de a darab az itt született már Budapesten, pont ennek a sajnálatos ténynek a kapcsán. Egyébként is tervben volt az előadás, nem pont így ütemezve, de mivel így alakult, ezért ezt kihasználva ezt a lehetőséget, akkor elkészítettük ezt az előadást, és nyilván nem is teljes mértékben ilyen lett volna, hogyha nem ezek a körülmények, mert nagyon befolyásolt az alkotói folyamatot is a sajnos a háború kitörése. Társulatot hogy lehet egyben tartani, hogy tud együtt maradni? Most már 4 hónapja van ez az áldatlan állapot. Csak így. Csak így, hogy minden idegszálunkkal próbálunk abba kapaszkodni, hogy fontos a munkák, fontos, amit csinálunk, és van miért, van kinek csinálni, mert egyébként nagyon kilátástalan és bizonytalan az egész helyzet. Pont ezért volt muszáj így együtt tartani
magunkat és egymást, és a közösséget, ami vagyunk, és azt, hogy még van a Beregszászi Színház, és lesz is, és hogy legyen is majd reméljük minél hamarabb hova hazatérni, és a közönségünket ott is megőrizni, megtartani. Tehát ez sokkal többet jelent nekünk is, és a kárpátaljai magyarságnak is, mint csak egy színház, hiszen egyetlen magyar színháza vagyunk Kárpátaljának. Tudjuk, hogy az anyaország szívesen fogadja az előadást. Itt a nézőtéren ülve hallom, hogy ez még csak a negyedik előadás. Pedig így kívülről nézve olyan, mintha évek óta játszanátok. Hát az évek óta játszás érzete valószínűleg azért, mert már közel most lesz 30 éves jövőre a színházunk, és 30 éve játszunk együtt, ezért tudjuk. Hál' Istennek van férfrissítés, mert vannak már fiatalok is, ezért van ez az összeszokottság érzet, azért is, mert most kapaszkodunk egymásba is, de igen, ez számunkra nagyon sokat jelent, mert rengeteg támogatást kapunk most itt az anyaországon belül, hogy ennyit tudunk játszani. Tehát a meglévő előadásokból az, hogy most született ez az új, és ez főleg a Petőfi év kapcsán is nagyon aktuális, számunkra is aktuális, és úgy látszik, hogy még nagyon sokaknak, mert ahányszor játszottuk, annyiszor szerették, és annyiszor vették az egészet, úgyhogy ennek nem hiába van a katolikus egyháznál a hála éve, számunkra is ez a hála éve. Tehát, hogy megpróbáljuk ezt inkább, hogy a hálát azért, hogy még együtt vagyunk, hogy még játszhatunk, hogy van kinek játszani, és hogy itt is mennyire nagy szeretettel fogadják az előadást is, és minket is, mert tényleg ahány helyre mentünk, csak pozitív dolgokat tapasztaltunk. Az előadás mennyire készült úgy együtt, hogy az ötletek, a különböző kis gegek hogyan születnek meg, hogyan született meg itt ez az előadás? Hát a most azt hiszem, hogy a Zoltán újra temetve volt az utolsó közös munkánk Vinyánszky Attilával, és már régóta készültünk az újabb közös munkára, és az, hogy az ifjabb Vinyánszky Attila is újra köztünk van, tehát ez maga az alkotói folyamat is, sok nevetéssel és sok-sok ötletelgetéssel, tehát pont azért, mert annyira át kellett fogalmaznunk az egészet, mert nem játszhattunk valami teljesen mást, de a beregszászi előadások mindig azért rólunk szóltak, meg belőlünk építkezett mindig az előadások sora, ezzel sem volt másképp, és ez a szabad. Tehát azt hiszem, hogy aki majd megnézi, meglátja, az érezni fogja belőle, hogy ez a szabad alkotói folyamat, amiben az ember, hogyha belemenekül úgymond a színházba, és ott, tehát mindent ott akar kiélni, átélni, átalakítani, mint amit a színházat használjuk is, vagy én személy szerint arra használom, hogy az energiáimat valahogy átalakítsam, és akkor ezzel felszabaduljanak. Pont ezek a... Mert a nehéz helyzetekben, meg a nyomasztó helyzetekben mindig jön ki az emberből a humor, vagy valahogy akar törekedni arra, hogy jobb legyen, és valamiféleképpen nevetéssel oldja meg az egész dolgot, ahogy ne keseredjen bele az életébe. Ezért... Úgyhogy abszolút egy ilyen nagyon felemelő, nagyon sok nevetéssel, régi anekdotázásokkal született meg, úgyhogy egy ilyen terápia jellege is volt a dolognak, hogy most egy komédiával, úgymond komédiával kellett foglalkoznunk. Könnyékedve csalántós, a növények több íj ritka nemétől, áll a díszes kocsma! Sajátjának nevez, Isten kenyiből? Se egykori félének szorgalmából! Isten nyugodtan, Dező! A szemérmetes Erzsókasz. Tartom, kegyes ajándok, zengd el! Honnan ez elvele? Erzsókasz, hogy ékes holdkerek arculatán, hol még csak 25 esztendő lakozott! Ennyi! 25! Örökös hajdalnak pírja derek. És innen ez elnevezés. Vannak ugyan, kik állítani merészek, hogy Erzsók asszonyom arcát nem a szende szemérem. A szende szemérem. Hanem!
A borítal festett a hajnalig! De ezek csak pletyka beszélnek! Mert Erzsók asszony nem is iszta! Erzsók nem is iszta! Csak úgy jön ki! Ilyen a rábalom aztán! Ó, ezelőtt nincs szentség a föld hátán! A szűz! Szűze! Legszűzebb ártatlanságnak tiszta vizét is bémocskolja iszappal! A hóra sarathány! És ez! Nagyon nehéz 4 hónap van a Beregszászi Színház mögött, hiszen a hadiállapot idején kellett újra gondolni magunkat, és újra szervezni a tevékenységünket. Az első hetekben az az igazság, hogy meglehetősen bizonytalan volt a folytatás, azt tudtuk tenni, hogy a színházba kapaszkodunk. Kiderült, hogy a színház iránti elköteleződés a Beregszászi Színház berkeiben talán nagyobb, mint gondoltuk. Bár mindig tudtuk, hogy különleges kapcsolat van a társulat tagjai között, és hogy különleges gondolatból táplálkozik ez a színház. A háború utáni időszakban azonnal, tehát szinte a háború kitörése pillanatában a teljes magyar Kárpát-medencei kulturális élettől, színházi élettől megkerestek minket, rengetegen hívtak, rengetegen ajánlottak fel segítséget, előadás meghívást. Vinyánszky Attila, a Budapesti Nemzeti Színház igazgatója, aki a Beregszászi Színház alapítója is, hatalmas segítséget nyújtott azzal nekünk, hogy felajánlotta, hogy ezt az előadást, a Petőfi Sándor helységkalapácsát, amelyet eredetileg a 2022-23-as évadra terveztünk, korábban színre vitte a társulattal, szinte a háború kitörésének pillanatától újra munkába állította a csapatot, a régi előadásokat játszottuk az új előadás próba folyamatával párhuzamosan, tehát belekapaszkodtunk a munkába, belekapaszkodtunk az alkotásba, és most itt vagyunk az 5. hónapunk elején. Mondhatom azt, hogy a Gyulai Várszínházi előadás egy nagy felüdülést jelentett számunkra itt ezen a csodálatos helyszínen, ezen a szabadtéri színpadon. Kicsit fellélegeztünk, jól esett hátradőlni, jól esett ennyi embernek örömet okozni, legalábbis mi így tapasztaltuk. És a Gyulai Várszínházzal, a Beregszászi Színháznak nem új keletű a viszonya, hiszen mondhatom azt, hogy több évtizedes közös múltunk van. Bízunk benne, hogy a jövőben is újra itt tudunk majd lenni Beregszászi Színházként. És különösen fontos és különösen jól esik nekünk most az, hogy ebben a nehéz időszakban a Gyulai Várszínház dupla segítséget adott a Beregszászi Színháznak azáltal, hogy az évadnyitót nekünk szentelte. Úgy látom, ahogy te is láttad, a közönség soraiból nagyon nagy sikere volt, és kell ez nekünk. A helyiségkalapács a végjáték, de azért tehát nyilván drámai jelenetek is keveredtek bele. Mi az, amit most tudtok előre, mi az, amit láttok előre, meddig lehet egyáltalán tekinteni most ebben a helyzetben? Színházként, kint háború van, itt innen csak tényleg, amit mindenféle információt kapunk, látunk, megrendítő volt most ez az előadás. Szabadon fogom idézni az előadás egyik sorát, hogy megkönnyebbültünk, de lehet, hogy most még csak a neheze. Felkészülünk arra, hogy a háború esetleg elhúzódhat, de minden erőnkkel azon vagyunk, hogy ez a színház ez továbbra is fennmaradjon, mert értékmentésnek és értékőrzésnek gondoljuk azt, hogy a kultúrát, az élet legszebb oldalát, a művészetet felmutatjuk, akár ilyen viszontagságos időben is. Reméljük, hogy lesz hozzá elég erőnk és támogatásunk. Hazaiak várnak haza titeket? Otthon rendszeresen biztosítunk programokat az otthon maradottak számára. Ezek a programok meglehetősen erős korlátok közé vannak szorítva, hiszen légiriadókkal tarkított napokat élünk. Nagyon nehéz újjászervezni ott a kulturális életet, de otthon, az otthoniakra is gondolunk. Találkozhatunk még idén néhány utokkal veletek, a Nemzeti Színházzal közös bemutató lesz a Tamás Járon napokon a Tündöklője romos. Arra is készültök már. A Budapesti Nemzeti Színház Márko Eszter kérte fel arra, hogy a Tündöklője romos című előadást
vigye színre, és ebben az előadásban beregszászi színészek is helyet kaptak. Örömmel vállalták a feladatot, hiszen nagyon izgalmas, mindig nagyon izgalmas új rendezővel, új közegben dolgozni. Jelenleg is zajlanak a próbafolyamatok. Augusztus 12-én várják itt majd a Gyulai Várszínházban az érdeklődőket a tematikus hét keretében. A Helyiség kalapácsát még nyáron láthatjuk-e valahol? Sátoraljaújhelyre tartunk innen, ahol a Rákóczi Szövetség nagy táborában, kárpátaljai szervezésű táborban, nyári egyetemen vehetünk majd részt. Külön öröm számunkra, hogy kifejezetten kárpátaljai résztvevők előtt játszhatunk. Voltam! Nem, fel ide mondott szavai! Igazoljak el magát, hogy a képvágom fültövő, hogy azonnal megsiketül be. Odaáll a harangláb, a fonton lelkületi egyház szűk, s rendületlen nézve szemébe a széles tegeri fejeletnek, így bátorsókra fakad. Igazolni fogom magam, mert mintha megremegnék a kent fenyegetéseitől. Jobban megössze a katyáját, akitől meg kelljen! Akitől meg kelljen ijedni! Mindig az! Mindig az! Mindig az, amit a kántor uram szól! Aki úgy mellett meg egy gyáva, haszontalan ember, hogy oly pima szuránkban lop. Én bújtogatám őt. Csapja le a kelmetket! Csapja le a kelmetket! Csak bele a kelmet! Kezire a szemémet a sersőket! Beszélj! Kendet! Utálom! De... Vissza fölőd! Ugyanúgy én! Mind ugyan! Hát Kend azt gondolt talán, hogy én Kendet szeretem, abban a... Apor Vilmos győri püspök egykori gyulai apát plébános hősies tanúságtételét állította darabja középpontjába Dér András rendező, aki a drámát és papírra vetette. A Gyulai Várszínház és a Győri Nemzeti Színház közös produkciója jelképszerűen tiszteleg a boldoggá avatott püspök emléke előtt. Yeah.
legjobban szerelem, abban a reményben, hogy plébánosodnak szolgálatkész munkatársa leszel, úgy a templomban, mint az iskolában. Buzgósággal teljesített kötelességedet, igaz, papi ellenben. Jézus szent szívének szeretettől átható munkásággal, imádsággal valóra váltod a várakozásokat, amelyekkel téged áldások kísérletében napi élet útjára küldenek. A Porviamo személye Gyulán, de nem véletlen, hogy a Győri Nemzeti Színháza a közös koprodukcióba kerül bemutatásra. Azt mondjuk, hogy Apor Vilmos, akkor még két név merül fel, Gyula Győr. Két kezdet és végpont, káplánként kezdte még az első világháború hajnalán, itt nevelkedett a atyai jó barátja, rokona Széchenyi püspök nevezte őt ki ide káplánnak, vitte volna magával, de aztán a történelmi szituációk úgy hozták, hogy káplánból itt lett plébános, apát plébános. Majd szokatlanul egyébként a püspöki, vagy az egyházi rendben, itt Gyulán lesz ő győri püspök, nem Győrben. Tehát ez is jelzi azt, hogy ő itt érezte otthon magát, hogy a győriek testvérükként, atyukként, barátjukként szerették őt, és rajongtak érte, és megsiratták, hogy elment, de büszkék is voltak arra, hogy a gyulai plébános lett a győri püspök. A Porviamos személye Dér Andrásnak mennyire volt ismerős, hogyan találkozott vele, illetve Elek Tibor már elárulta nekünk, a Várszínház igazgatója, hogy közös gondolkodásként jelenhet meg most ez egy Dér András által írt és rendezett darabként a gyulai várszínpadon. Ez már jó évtizedes múltra tekint vissza a kapcsolatom Aporral, sőt még régebbről, csak akkor még felületesen ismertem őt, aztán jobban megismertem az ő személyiségét, filmforgatókönyvnek készült filmet szerettem volna készíteni az életéről, ami egyelőre nem jött össze, és akkor Tibor javaslatára, kapacitálására írtam át. Írtam, mert egy drámai szerkezetbe kellett, tehát ez egy másik történet, másik processzus, más hozzáállás, más szemléletmód kell ahhoz, hogy egy drámai szerkezetet összehozzon az ember. Ugye Pazolini, aki filmrendező, drámaíró, költő, esszéista, novellista, regényíró, tőle kérdezték meg egyszer, hogy hát valamelyik novellájából miért nem csinál filmet, azt mondja, mert az novella, a filmek film. Tehát nagyon-nagyon erősen át kellett dolgozni azt a forgatókönyvet. Ami hasznomra vált, az az, hogy már megvolt az ismeretem. Tehát már nagyon sokat kutattam, hogy nem kellett még újra, meg újra kellett persze, de nem olyan mértékben kellett belásnom magam a történelmi múltba, az összefüggéseket megkeresni, hanem már akkor kialakult bennem végül is egy vízió, hogy ebben a térben, ami már ugye egy a színpadi tér már eleve egy abstrakció, tehát hogy ebben az abstrakcióban hogyan helyezem be az ő élettörténetét. És akkor az abstrakció az volt, hogy végülis egy expresszionista vízió az ő haláltusája, hogy hogyan jönnek elő belőle az emlékek, emberek, viszonyok, problémák, kérdések, lelkismeret furdalás, eleget tettem egy önvizsgálat is egyben az, amit abban a két órában végig él majd a néző, ami az ő halálától a haláláig vezet. De a sajtótájékoztatón kiderült, hogy nem egy novellát, egy monológot kell hallgatnunk végén, hanem egy nagyon izgalmas, mozgalmas színdarab lesz. Az élete nagyon mozgalmas volt. Tele volt kihívásokkal, tele volt állásfoglalással, nem egy megalkuvó ember volt, egy szangvinikus természet volt, egy nagyon-nagyon aktívan részt vett a közéletben, nem véletlenül nevezték szociális apostolnak, vagy a szegények papjának, kiállt mindig nem az önmaga érdekeiért, nem azért állt ki a proletár diktatúrával szemben mondjuk, mert elveszítette a birtokait.
hanem azért, mert azt látta, hogy hogyan sanyargatják meg a népet, hogy mi történik. Ha kellett, az egyházzal is szembeállt, amikor az egyházi birtokokat nem voltak hajlandók felosztani. Ahogyan a 20-as évektől, 30-as évektől egyre inkább szűkült a levegő a zsidó közösség körül, a zsidó emberek környezetében, akkor kiállt a zsidók mellett. Hát mindig, amikor az oroszok megjelentek és sanyargatták a magyarokat a kollektív bűnösség szellemében, akkor a magyar embereket, asszonyokat mentette. Tudjuk, hogy Apor Vilmos akár egy mai hős is lehetne, akár egy filmnek a főszereplője? Hát, hogyha ma élne, akkor most Ukrajnában lenne. Nem hagyná szó nélkül azt a méltánytalanságot és azt a rettenetet, ami Ukrajnában történik. Biztos, hogy rendkívül aktívan részt venne abban a közéletben is. Akár a korrupcióval szemben, az önzéssel szemben. Tehát mérhetetlen önzetlen emberként egészen biztos, hogy itt megint csak meghúzódnak minden oldalról. És minőségben beszélgetünk, és nem véletlen, ugye, mint főszereplő, illetve mint a Győri Nemzeti Színház igazgatója, a kettő most itt a színdarabbal kapcsolatban nem is elválasztható. Nem is elválasztható, mert nyilván sok olyan dolog van, ami az ember agyát igazgatóként köti le, de ahogy ezt Stanislavski is tanítja, vagy tanította, igyekszem mindig a próbák, vagy az előadások kezdeténél a fogásra fölakasztani a kabátot, és otthagyni az igazgatói kérdéseket, és onnantól kezdve már magával az alakítással, a szereppel foglalkozni, mert azt gondolom, hogy egy olyan szerepről beszélünk, Apor püspök úr kapcsán, ami talán még a 100%-nál is többet kíván a színész ember fajtától. A nézők, akik netán itt Békés megyében látják ezt a beszélgetést, a gyulaiak közül sokan tudják, a győriek közül, hogyha netán ott is majd nyilván a bemutató során előjön. Apor Vilmos neve nagyon sokaknak nagyon sokat mond, de aki esetleg nem tudja, mi a köze ehhez a két városhoz. Egy mondatban tudnám nagyon szépen összefoglalni Apor püspök úr életét, hogy
gyulai plébánosként szentelték őt győri püspökké. Úgyhogy mindkét városnak azt gondolom, hogy méltán nagymúltú személyisége ő, hiszen itt Gyulán több mint 20 éven keresztül szolgált káplánként, illetve plébánosként, és utána Győrben élte élete utolsó 5 évét, egészen addig a bizonyos tragikus nagy héti történésekig, a lövések, illetve a nagypénteki mártír halálig. Melyik volt előbb, hogy igazgatóként megtudta, hogy egy koprodukcióra készül a Gyulai Várszínház a Por Vilmos életével kapcsolatban, illetve az, hogy a főszerepet is önre gondolták? Az első az az igazgatói tudás volt. Elek Tibor, a Gyulai Várszínháznak az igazgatója keresett meg, hogy szeretne egy darabot készíteni, egy meglévő darabot szeretne, hogyha a koprodukcióban színpadra állítaná a Gyulai Várszínház, illetve a Győri Nemzeti Színház. És mivel én mániákusan keresem ezeket a történeteket, én azt gondolom, hogy egy színháznak nem csak szórakoztatnia kell elegánsan, hanem komoly kérdéseket is kell föltenni, és sokszor kell olyan témákat, olyan személyeket a középpontba helyezni, amik egy közös együtt gondolkodásra késztetik a közönséget. Így nekem ez tulajdonképpen csattanónak jött a mondandóm végére. És amikor én azt mondtam, hogy akkor örömmel venném, hogyha a koprodukcióban megcsinálnak ezt az előadást, akkor elkezdtünk beszélgetni Dér Andrással, és tulajdonképpen hagytam magam meggyőzni. És ez azért nagyon fontos, mert a győri közönség engem így az első évadban még színészként a győri előadásban nem látott. Tehát az, hogy a Káptalan Dombon a múlt héten előbemutatója volt az előadásnak, ez volt az első olyan pont, amikor a közönségnek egy kicsi része már láthatott színészként a színpadon. És nyilvánvalóan ez egy nagyon fontos dolog, hogyha én igazgatóként az első szerepemet Apor Vilmosként igyekszem abszolválni, akkor ez azt gondolom jelzésértékű arra a munkára, arra az értékrendre, arra a színházi esztétikára vonatkozóan, amit én szeretném, hogyha a Győri Nemzeti Színház az elkövetkezendő években, évtizedekben képviselne. Mennyire izgalmas dolog kőszínházba bevinni egy nyári bemutatót? Győrben mire számíthatunk, esetleg a fanatikus színház rajongók igyekezzenek-e Győrbe? Januárban lesz a bemutató? Január második hetében lesz a bemutató a Kisfaludi teremben. Azt gondolom, hogy itt a szabadtéren, itt a Gyulai Várszínháznak a színpadán mindig nagyon különlegesek az előadások. Olyan kisugárzása van ennek a helynek, olyan atmoszférája, amely mindig megemeli ezeket a történeteket. És mivel egy gyulai történetről beszélünk, vagy tavaly itt voltam, és akkor tavaly előtti előadás volt a Kassai Polgárok a Nemzeti Színháza, és ott volt egy mondat, hogy ugyanazokat a jogokat követeljük, mint Lőcse, követelik a kassaiak, mint Brassó, Szeben és Gyula. Mert ugye akkor úgy történelmileg is volt egy ilyen vonatkozása, hogy hamarabb kapott szabad királyi városi jogokat Gyula, mint Kassa. És akkor az előadásban eredetileg nem volt benne a budapesti próbaidőszak alatt ez a mondat, és amikor ideérkeztem, és ugye nyilván utána olvas az ember ilyenkor mindenféle szempontból Gyulának, itt a törvényszék elnöke az egykori jogi egyetemi szobatársam Bagdi Árpád Gyula, és akkor ilyenkor az ember elkezd egy kicsit jobban foglalkozni a város történetével, én legalábbis építészetével, és amikor én észrevettem ezt az információt, akkor azt gondoltam, hogy ezt nekünk bele kell tenni az előadásba, hogy még egyel gyulaibb legyen ez a történet itt a Gyulai Várszínházban. Ezt a történetet nem kell újra pozícionálni, hiszen Apor püspök úr életének egy jelentős része így zajlott Gyulán. Az első felvonásunk az így zajlik Gyulán, a második felvonásunk Győrben, nyilván áthallásokkal mindkét felvonásban. Van egy szerepünk, a Pimec Kálmánné, aki egy létező hölgyasszony volt itt a Gyulán, egy vásári kofa, és ő például már a gyulai történetben is megjelenik. Tehát nyilván ez már így a történelmi hűségtől egy picit elrugaszkodott színpadi fikció, de jó itt lenni, jó itt a Gyulai Várszínházban bemutatni ezt az előadást, és így, hogy egy jeles gyulai személyiségnek a gyulai évei hangzanak el itt a színpadon, ez meg ilyenkor mindig megemeli a történetet. Aztán Győrben meg azt fogja megemelni, amikor a győri dolgokról beszélünk, és nyilván itt a szabadtéren mindig különleges egy előadás, de amikor meg bekerül a kőszínházi keretek közé, ott pedig technikailag még finomabban lehet hangolni a projekciót, a fényeket, a hangot. Yeah.
püspök, Isten szolgáinak szolgája, apostoli köszöntésünket és áldásunkat küldjük kedvelt gyermekeinknek, Győrváros és Egyházmegye székesegyháza káptalanjának, papjainak és híveinek. Tisztelendő bíboros testvéreink, mint legfőbb római püspökök javaslatára, kedvelt fiunkat, Apor Vilmost, a teológia doktorát, a debreceni apostoli kormányzósághoz tartozó Gyula városának plébánosát, mint legfőbb hatóság, ez idő szerint pásztor nélkül álló győri püspöki székesegyházatok élére választottuk ki, a püspökévé, és lelkipásztorává neveztük ki. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Ide iure jurando feci, filio Dominus, programokat ajánlunk a Csaba Televízió nézőinek hétfőtől Shakespeare Fesztivál. Így van, július 11-től 14-ig tartjuk idén a Shakespeare Fesztivált. 4 nap alatt 6 előadást láthatnak a nézők. Shakespeare kicsit másképp a címmel, mert hogy idén a tematikája a Shakespeare Fesztiválnak az, hogy Shakespeare átiratokat, parafrázisokat, paródiákat hívtunk meg. Tehát nem csak Shakespeare műveket fognak látni a nézők, Shakespeare műveket is, mert például a Romeo és Júliát is, de bábos változatban. A Veszprémi Kabóca Színház és a Temesvári Színház közös előadásában, vagy az Ahogy tetszik című Shakespeare művet is láthatják a nézők, de táncszínházi változatban, az Egri Táncszínház előadásában, Kulcsár Noémi rendezésében, aki már sokszor rendezett itt táncszínházi produkciókat. És aztán második nap este viszont már láthatják a nézők a 4 évvel ezelőtt létrehozott saját bemutatónkat újra, a Stoppard, Tom Stoppard, Rosencrantz és Guildenstern halott című Shakespeare parafrázisát tulajdonképpen, ami ugye a Hamletre épül, de sok minden másról is szól, meg sok minden más is van benne, de egy nagyon szórakoztató vígjáték ez a Rosencrantz és Guildenstern halott. Aztán a következő nap pedig a Lír királyból készült 2 szereplős átiratot láthatnak a nézők a Miskolci Nemzeti Színház előadásában, Lír halála címmel, amit Enyedi Éva írt át a Lír királyból, és Keszég László, a Magyar Színházi Társaság elnöke rendezte az előadást, és az utolsó nap, 4. napon pedig lesz egy kamaratermi produkciónk, egy horvát színész, Filip Krenus fog előadni egy Shakespeare parafrázist, ami Shakespeare világát fogja igazából megidézni, nem Shakespeare mű, de Shakespeare fog hivatkozni, meg a korabeli életet, színészeknek a világát fogja megjeleníteni egy személyben, táncosként, komikusként, énekesként, és angol nyelvű lesz az előadás, de feliratozzuk, tehát akik nem tudnak angolul, azok is élvezhetik majd az előadást. Este pedig ez a kamaratermünkben lesz, este pedig a Válszínpadon újra megnézhetik a nézők a tavalyi nagy sikerű Hamlír bemutatónkat, amit a Bartók Kamaraszínházzal hoztunk létre, a Dunaújvárosi Bartók Kamaraszínházzal, Őze Áron rendezésében, sztárszereposztással, Nagy Ervinnel, Sipos Imrével, Gyulai Kovács Hondával és másokkal a főszerepekben. Úgyhogy ez a Shakespeare Fesztivál programja. Jövő hétvége viszont a zenéjé.
Így van, tehát ez az egész hét fesztivál program nálunk, előbb Shakespeare Fesztivál, és utána rögtön pénteken és szombaton zenei, nagy hagyományú zenei fesztiváljaink következnek. Először a Halmos Béla Népzenei és Világzenei Fesztivál, ahol ismét a magyar világzene legjobbjait láthatják majd a nézők, az Űrös Bandát először, aztán az ötödik évszakot, és végül Szalona is bandája a Jantyik fivérekkel és a PG csoporttal egy kimondottan Halmos Bélára emlékező koncertet fog tartani. Aranyosra festem címmel hoztak létre egy albumot, egy lemezt, és ennek az anyagát fogják előadni, ami Halmos Bélát idézi meg, Halmos Béla munkásságát, zenei világát, ütéseit, egyebeket, de mai kortárs zenék, amik olyan Jantyik fivérek írtak, egész szöveget is, és ez egyfajta mai népdallá, nagy népdalként fog megjelenni a nézők előtt. Másnap pedig a Jazz Fesztiválon három különböző jazzzenét játszó zenekar jön, a Tomor Barnabás trió először, ők fiatalok, és inkább a jazz rock az ő műfajuk leginkább, aztán a jazz konzort, ők már idősebbek, a 80-as évektől együtt voltak először, akkor hozták létre a 80-as években a zenekart. Ők egy ilyen mainstream jazz muzsikát játszanak, de nagyon színvonalasan és igényesen és minőségi jazz muzsikát, és végül pedig a magyar jazz élet két nagy öregje, a Borbély Mihály Dres Mihály kvartettje következik, ők zárják a jazz fesztiválunkat méltó módon. Kedves nézőink, megköszönöm heti figyelmüket. Jövő héten ismét várom vissza önöket ide, a Csaba Televízió képernyői elé. Viszontlátásra!